Festői panoráma a nyugati pályaudvarra, ez csak az egyik erőssége a héten nyílt új Westbalkánnak, Budapest régi új kultikus szórakozóhelyének. A volt Skála metró igazi közösségi térré változik, azt ígérik, olyan élet lesz, mint egykor a legendás egyetemi színpadon volt. Verkfotókat láthatnak, a forgatáson készült, és most történelmi pillanathoz érkeztünk. Először a Kultúrház történetében élőben szólal meg a riporter, Zsolt, aki forgatott is a Westbalkánban. Szervusz, Zsolt! Szia, Nóra! Hogyha én mondjuk végignézek egy programfüzetet, ami budapesti helyszíneket tartalmaz, akkor inkább mindig azon szoktam gondolkozni, hogy hasonló ambíciókkal dolgozik párhuzamosan rengeteg hely, és inkább azt szoktam érezni, hogy nem vagyok benne biztos, hogy Budapest eltart ennyit. Ehhez képest ez egy új és nagyon nagy tér. Viszonylag jól látod, de ez mégiscsak részigazság ez. Tehát van az a piaci rés, ahol mondjuk egy olyan hely, nevezzük klubnak, ahol 1600, 1500, 1600 ember egy koncertre bemegy, olyan nincsen. És ez egy nyugat-európai nagyvárosokban például az egy létező műfaj. Tehát van Londonban, ott van az Astoria, van Bécsben, ott van a Flex, vagy Prágában a Roxy. És ezek elég komplex dolgok. Vagy Amsterdamban a Melkvég. Például. Vagy Londonban. Roxy? Astoria. Astoria. És ezek a helyek azt csinálják, hogy itt van színház, vannak kiállítások, meg vannak koncertek, tehát ez mondjuk a minimum program, bár ha belegondolok, a maximum program is tulajdonképpen valami ilyesmi. Tehát ezt csinálják, és ilyen hely például nincsen. Tehát nincsenek igazi közösségi terek, és tehát a westbalkános fiúk pedig mindig olyan helyeket akartak csinálni, ahol van sör is, meg van kultúra, és akkor jól érzik magukat. Na jó, nézzük meg. Köszönjük szépen, Zsolt, hogy itt voltál a stúdióban. Mit szóltok, lesz egy új hely a városban? A nem hivatalos megnyitón a Queen Bee játszott. Utánuk a Csík zenekar, a bárban pedig Darvas Kristóf kísérte Bereznai Mártát. Szalontai Győző, a tulajdonos szerint szerencse, hogy most sem fogják fel, hogy ez mekkora munka és kockázat, mert akkor még ennél is jobban félnének. Mi fog történni, ha nem jön be? Levágják a kis ujjadat? Azért ott nem tartunk. 3-an vagyunk, és így ez mindig ilyen közös döntés. A 2 másik fiú az elég művész lelkületű, egy építészmérnök, meg egy ipari formatervező. És maga a tér, ahogy ott egy konferenciaterem volt régen. Amikor meglátták a helyet még eredeti állapotában, lefeküdtek a padokra és megpróbálták magukba szívni a hangulatát. Igazából sose egy diszkót vagy egy duhaj kocsmát szerettünk volna csinálni. Nem tartozik szorosan a témához, de ez Csákvár. Győző lovát pedig Pepének hívják. Szeret ácsorogni és tud gyorsan is futni, csak nem akar, mert már elég öreg. Már nem olyan lelkesen megy ki, de hogyha kimegyünk, akkor azt szereti, ha már kim vagyunk. Csak az elején mindig nagyon szépen meg kell kérni, hogy elinduljunk. Ez időrendben a 4. Westbalkán, sok szempontból egyébként a Futó utcai egyenes folytatása, vagyis a koncertek mellett lesznek kiállítások és színház. Minden adott ahhoz, hogy a nagyra vágyott terveidet itt végrehajtsad. Igen, itt csak az a kérdés, hogy ezt miből valósítjuk meg. Tehát szerintem ez egy fantasztikus attitűd a tulajdonosok részéről, hogy ők ide nem csak egy kocsmát akartak csinálni, nem csak egy szórakozó helyet, ahol adott esetben vannak koncertek, hanem ide kultúrát is akarnak. Spilák Klára szervezi majd a helyszínházi programjait. A Tápszínházzal ő is játszott a régi Westbalkánban, aztán mivel menedzserként is dolgozott, felkérték, hogy csináljon színházat. Vigyázat, az itt látható Tápszínház direkt rossz. Ez egy akkora felelősség, mert hogy ilyen hely, azt gondolom, legalábbis kőszínházi struktúrán kívül, színházi értelemben beszélek most nyilván, nincsen a városban. Ez így nem létezik, ez a tér? Már 3 nagy buli volt a helyen, de még mindig folyik az alkudozás, hogy mekkora legyen a pult, vagy hogy hol legyen a raktár. Ez egy elég érdekes helyzet, meg egy elég érdekes sztori, hogy párhuzamosan gyakorlatilag mindig egy fázissal az építkezés előtt kell haladni a tervezéssel, de hogy tulajdonképpen egy használat közben alakul ki az egésznek a koncepciója. A színházzal pedig az az eredeti cél, hogy többségében teljesen új produkciók jelenjenek meg. Olyanok, amik direkt erre a helyre készülnek.
Az alternatív színház két alapvető tulajdonsága persze marad, kevés pénz, de bármit meg lehet csinálni. Szó volt arról, hogy igen, majd úgy akarják megcsinálni, hogy mondjuk egy performance, hogy a teraszról lenézve, ami itt az utcán történik, típusú dolgok, vagy miközben zajlik a DJ program, aközben valami kis színházi dolgot belenyomni. Tehát, hogy nagyon sok jó ötlet van, mert az embereket elkezdi ez mozgatni az agyukat. Ősszel lesznek az első bemutatók, addig tart a szervezés. Horváth Csabának 2 előadása is lesz a Veszbalkánban, megnéztük, hogy most éppen mit próbál. Klára pedig egyúttal alá is iratott vele egy pályázatot. Figyelj, hoztam neked ezt most lesz a pályázati leadás, március 12-én van egy NK-s pályázat, hogy akkor ezzel közösen pályázunk. Igen. Jó, ez így. Az emberek hülyék. Esztragon és Vladimir fociznak, miközben Godóra várnak. Mennének, aztán persze maradnak. Szép példája ez a leendő előadás annak, hogy hogyan lehet közel hozni az emberekhez a kortárs darabokat a dél-afrikai futballvilágbajnokság évében. Köszi, hogy beengedtetek a próbára. Köszönjük, hogy eljöttetek. Csak.